Mielőtt, és egyben hadd köszöntsem előadónkat, Bogyai Jelemér urat, de mielőtt átadnám a szót Bogyai Jelemérnek, egy szomorú hírről kell tájékoztatni önöket. Elhunyt Bajnok István kedves barátunk, alapító tagunk, 1956-os forradalomnak részese volt. Ő volt az az ember, aki elsőként a magyar zászlóból a sztálinista címert bicskával kivágta. Éppen ezért ugye megkapott olyan büntetést, amely 6 évre eltiltott az egyetemi oktatástól, és egyéb szankciókat kellett elviselni emiatt. Bajnok István barátunk elhunyt szeptember 14-én. Temetése október 1-én 16 órakor lesz a Szent Gellért plébániával, Szent Misével egybekötve. Aki tud, én azt kérném, hogy szíveskedjék eljönni, és kísérjük el utolsó útjára Bajnok István barátunkat. Én átadom a szót Bogyai Jelemér úrnak. Elnök úr, köszönöm szépen, kedves barátaim. Akkor leülök, mert így van beállítva a mikrofon. Amikor ez az előadás úr kérdezte tőlem, hogy milyen címet akarsz adni, és én akkor azt mondtam, menekültek vagy csőcselék. És az elnök úr azt mondta, ez nagyon-nagyon csúnya szó, ezt azért mégse. Mondom, akkor tegyél 3 kérdőjelet, és a jelenlévők majd eldöntik hazafele, hogy tényleg kikről is van szó. Sajnos ez az előadás már egy kicsit későn van, mert ahogy szokták mondani, a lovak kitörtek már a karámból, és azokat nagyon nehéz lesz összefogni. Nekem van egy szűk e-mail listám olyanokkal, akik hasonló gondolkozásúak a külvilágban, és én következőket tettem föl. Szó szerint idézem, szegény hazánk kibírta a törökdulást, tatárdulást, felszabadulást, gengszerváltást, de ami most jön, az én nagyon félek. És az egyik, akinek a legtöbb tekintélye van előttem, visszaírt, elemérte, mindig jól látod a dolgokat, de remélem, hogy tévedni fogsz. Bárcsak tévednék, bárcsak ne lenne az, amitől én félek. Mitől félek? Itt az előadásomnak 2 része lesz. Az egyik, hogy mi volt a hiba, mit kellett volna másképp tenni, a másik rész, mit lehet most tenni. Mielőtt valaki megbélyegez engem, hogy valami bleeding heart, bocsánat, vérző szívű liberális, hogy ez az ember kőszívű, és a menekülteket így elítéli, hadd mondjam el, sokan ismertek, Kanadába élek, én is menekült voltam, a Jóisten segítségével és nehéz munkával megteremtettem az életemet, és amikor az amerikaiak olyan csúnyán kivonultak Vietnámból, szinte fölidézték a Don kanyarban mi történt, amikor a németek vonultak vissza, a legközelebbi vietnámi segítségeket kidobták, nem engedték be a hajóra, és azokat ott hagyták. És
Ezeket boat people-nak hívták, a hajó emberei, akik átmentek különböző helyekre, és kezdődött a menekült bevándorlás, amit sokan sajnos tényleg kőszívűek voltak, és ellenezték, hogy a kormány ennyi pénzt kölcsön rájuk. És az akkori miniszterelnök, akit jól ismertem, tett egy megjegyzést a tévébe, hogy jó van, mi nem fogunk mindenkit idehozni, de annyit hozunk, amennyit az egyének szponzorálnak. És én voltam a legelső, aki egy fiatal házaspárt bevett a házunkba, a fia a mi házunkba született, és a lapok írták, hogy egy magyar menekült befogad egy vietnámi menekültet. Azt hiszem, ebben én elmondtam azt, hogy én nem menekült ellen vagyok, én az ellen vagyok, hogy ide ilyen emberek jöjjenek be, akik hatalmas problémát fognak nekünk okozni. És erre hadd mondjam el a kanadai példát, ezután a konzervatív miniszterelnök után jött egy liberális francia miniszterelnök, mint tudjátok, nagy ellentét van Kanadában az angolok és a franciák között, és az, hogy az angolokat háttérbe szorítsa, hozott be pakisztáni, bangladesi, indiai embereket, és ezek az emberek ma elérték azt, hogy nem alkalmazkodtak be Kanadához, hanem elkövetelik, hogy Kanada alkalmazzon hozzájuk. Ma már az iskolákba nem lehet mondani, hogy karácsony, mert az sérti az ő erkölcsüket vagy meglátásukat. Az üzletekben, ahol régen még 20 éve az volt kiírva, hogy boldog karácsonyt, most már csak season greeting-et írnak ki, mert hát ez politikailag korrekt. Hála jó Istennek, már egy csomó vállalat elkezdett gondolkozni rajtuk, és mentek a e-mailek, és mondták, hát én nekem nem a season a karácsony, hanem karácsony. És most már tavaly karácsonykor egy olyan 5% kiírta, hogy boldog karácsonyt. Na most egy lépéssel hadd menjek tovább. Ez, hogy behozta ezt a sok más vallású, más bőrű embereket, és követelik Kanadába, hogy ők mit akarnak. Ugyanakkor van egy ENSZ egyezmény, hogy aki megkapja a letelepedési engedélyt, az a család egyesítésére behozhatja a családját. Na kérem szépen, ha a család mondjuk 1-2-3 embernől állna, akkor én nekem semmi kifogásom nincs. De előfordult az, hogy egy személy 70 családtagot hozott be, és hát ez föltűnt, és tényleg utána néztek, és tényleg neki 70 családtagja volt. És ezek mind bejöttek, idősebbek, és most a kanadai egészségügy szinte összeroppan, mert ezek nem fizettek be egy fillért se, mint én 45 éve fizetem a kanadai egészségügyet, és ezek már jóformán öregek, és hogyha bemész egy kanadai, torontói kórházba, akkor jóformán 90%-át ezekkel az emberekkel fogsz találkozni.
Tehát itt nem csak arról van szó most, kedves barátaim, hogy majd csak egy kis kótát, hát hál' Istennek az Orbán Viktor nagyon ellenzi a kótát, de egészen biztos vagyok, ha az EU még fönnmarad, és ez is egy jó kérdés, akkor be kell fogadnunk egy kótát, és ha befogadunk, mondjuk kerek számot mondjak 5000, annak ha csak 20 családtagja jön, akkor ki lehet számolni, hogy mennyi. Szóval én ettől félek, hogy itt puskalövés nélkül csinálnak ők országfoglalást, mert ezek az emberek elszántak, a saját életüket minden további nélkül feláldozzák, ha valaki azt mondja, na most ezt a templomot föl kell robbantani. És bár megint vészjósó lennék, és nem lesz ilyen, de én nagyon félek, hogy lesz. Tehát amit ők fognak ebből az országból csinálni, az én nem szeretném látni. Na most először is az első rész, hogy miért jött ez? Miért nem állították meg a liki, vagyis a rossz hajókat, és elvenni az embercsempészektől olyan hajókat, ami 100 emberre van tervezve, és 300-400 volt rajta, és nagyon jól tudták az embercsempészek, hogy nem fog átérni a túloldalra, és eddig most már 3500 ember, asszony, gyerek fulladt meg. Ezt meg lehetett volna állítani, a partokat blokád alá venni, és ami eddig kell, azt odaadni, hogy az ottani menekült táborokba ellátni, sokkal kevesebb pénzbe került volna, mint amit most ezek csinálnak. Ezek kerülnek. Úgyhogy ezt sajnos már, ez már lejárt. Ahogy mondtam, a lovak kiszaladtak a karámból. Na most, mit lehetne mégis csinálni? Hát először is a Merkelnek le kéne mondani. Ahogy olyan kijelentéseket tesz, ami szinte, hogy gyertek, gyertek, hát mi befogadunk. Ez most még jobban erősíti a vágyat, tehát mit lehetne csinálni? Először is a Merkel kijelentette, hogy meg fogják vizsgálni, és aki nem menekült, azt visszaküldik. Én még nem hallottam egyet se, hogy visszaküldtek, pedig már itt van 150 ezer, vagy ha már több. Tehát, hogyha most mi tényleg akarjuk, hogy ez az áramlat megálljon, akkor máma el kéne kezdeni hivatalosan megvizsgálni, hogy ki a menekült, és azt ellátni, és ki az egyszerű bevándorló vagy terrorista, azt meg azonnal hazaküldeni. Ezzel megtisztítanánk a bevándorlástól az Európát, egy, és megállítanánk a többi, aki azt mondja, hát ez mégse lesz jó, hát megreszkírozzuk az életünket, hosszú út, és akkor utána hazaküldenek. Tehát ott vagyunk, ahol voltunk. Tehát ezt kéne máma, nem holnap, máma elkezdeni, hogy holnap után már ne jöjjön több.
erre viszont nincs politikai akarat, és inkább mennek az ára. Tehát az én megállapításom szerint talán 100 emberből van egy vagy kettő, aki tényleg menekült. Hogy ezek mennyire nagy menekültek, azt röszkénél ők nagyon szépen megmondták, kimutatták a fogok fehérét, hogy ilyen hangos bemondóval és kézi gázsprayelték a rendőröket, és amikor ők visszaütöttek, akkor azt a nyugati sajtó rögtön közölte, nem csak a nyugati sajtó, de a kanadai és a USA sajtó, hogy a magyarok milyen kegyetlenek. Ehhez még a hazáruló Gyurcsán rátett egy lapáttal, és még ő is azt mondta, hogy hát milyen borzasztó volt nézni, hogy ezek a szegény menekülteket víziágyúval, különben állítólag nem is víziágyú volt, hanem locsoló kocsik voltak, mert a víziágyút, hogyha lősz, mert én láttam a víziágyút, mikor itt az 50 éves évfordulón, mert meg voltam hívva, a Csontvári teremben volt egy vacsora, ahol 100 ember volt meghívva, és a 100 emberből, Kanadából ketten voltunk meghívva, a polgár Jóska, aki a Corvin közben harcolt, és én, és a polgár Jóska a Astoriától hiába mutatta, hogy itt a meghívó, nem tudott átjönni, a rendőrök úgy bokán rúgták, hogy 3 hétig nem bírt a bokájára állni, és akkor aki erre adott ki parancsot, ez akarja a magyar miniszterelnököt most megszólni? Hát álljon meg a menet, hát hol vagyunk? Hát ez az ember, aki a Rácz Sándorral kim voltam itt a erkélyen, és 6 ember letepert egy idősed, és én leszóltam, hogy hát ti rosszabbak vagytok, mint az ávosok, és meg a Sanyi mondta azt, hogy te hagyjad, mert itt még följönnek. És nem magyarul beszéltek. És most 2 hete kaptam a dr. Nagy Lászlótól egy e-mailt, amiben azt mondja, hogy mégis igaz, mert tényleg izraeli emberek voltak segíteni a rendet itt Magyarországon fönntartani. Na most még beszélnem kell a kerítésről. Én sem szeretem a kerítést látni, nem volt jó látni, mikor Soprontól volt elkerítve az ország, és szerény véleményem szerint erre nem is lett volna szükség, ha a honvédséget le nem építik, és lett volna elég katonaságunk, hogy a határokat a honvédség védje meg. De ugye akkor ez nem volt célszerű, és most már nem tudsz annyi honvédet odavinni, akit tényleg meg tudná védeni. Tehát amikor a francia miniszterelnök hajlandó kritizálni Magyarországot a 3 méteres kerítés miatt, akkor nézzen a tükörbe, és nézzenek, hogy az ő kerítésük 6,5 méter, direkt megnéztem. Tehát itt Magyarország lejáratásáról van szó. Mert nem tudják elviselni, hogy van ez a kis nép, aki 56-ba felállt, és azt mondta, hogy elég volt. És 56 óta is éppen úgy él a szabadságvágy bennük, mint 60 évvel ezelőtt. Nekem a legkedvesebb költőm Sinka István.
és nagyon büszke vagyok, megvan egy balladás kötet tőle, illusztrációkkal, gyönyörű balladái vannak, és az egyik ballada 6 kondás lantól, és a legutolsó, aki a legszebben játszik a lanton. És a többi 5 már kihúzta a tört, és ott állnak a háta mögé, na, ha befejezed, megölünk. Hát így, én mindig erre gondolok, mikor Magyarországot, Szlovákiából, vagy Romániából, vagy ezek országok támadják. Nem bírják elviselni, hogy mi különbek vagyunk, és itt meg kéne minket ölni. És ha rajtuk nyílna, egy kis kanál vízbe megölnének. Tehát itt nagyon fontos, hogy tisztán lássuk, és hirdessük az igazságot, és hogy olyan emberek is fölébredjenek, akik még ma is azt hiszik, hogy hát tényleg ezeket a menekültek be kell fogadni. Mert ha tényleg valaki nekem bebizonyítja, hogy ez menekült, én hajlandó vagyok még anyagilag is támogatni. De bizonyítsa be. Bizonyítsa be. Úgyhogy én rövidre terveztem az előadást, hogy mindenkinek adjak lehetőséget kérdésre. Még csak hadd mondjak egy dolgot. Tegnap előtt meg voltam hívva a parlamentbe, Márton Áron püspök úrról volt megemlékezés. És többek között, hát ugye sok mindenről volt szó, és az egyik Romániában, Erdélyben élő teológus azt mondja, Márton Áront én 3 szóval szeretném emlékeztetni. Barátság, becsület és boldogság. Ez 3B, és az én nemem is B-vel kezdődik, de én azt hiszem, hogy a bátorságból tettem egy pár alkalmat bebizonyítani. A becsületről azt hiszem, hogy szintén. De boldogságot én nem tudom elfogadni, mert én nem tudok boldog lenni, hogy a Magyarország Budapest legszebb terén elmegyek, és még mindig ott van a szovjet emlékmű, és Isten malmai lassan őrülnek, sajnos nagyon lassan vannak gyilkosok és hazárulók, nagy, kiemelt nyugdíjjal, az úgynevezett rendszerváltozás 25 éves évébe, és ezt mi hagyjuk. Úgyhogy itt csak akkor lehetne az ember boldog, ha tényleg ez az ország megkapná, amit őt megillet, és nem akarom elmondani a Pió atya üzenetét, biztos mindegyikétök ismeri, hogy ebből a kalickából még egy szép madár fog kiszállni, és arra büszkék lehetünk. Az a kérdés, hogy a kalickából mikor fog kiszállni ez a madár, de addig nekünk nem szabad hanyat dőlni, és várni tényleg a madárka kiszállását, hanem nekünk, minden embernek el kell mondani a többieknek, hogy adják tovább, mert csak így lehet az embereket fölvilágosítani, hogy igenis, ez nem menekült kérdés, ez határozottan az Európa és Magyarország leigazás. Úgyhogy én ezt szerettem volna röviden elmondani,
Akinek van rövid kérdése, arra én szívesen válaszolok, de csak kérdéseket szeretnék a témához kapcsolatban, a témához kapcsolatban. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, elhangzott, én mindjárt akkor hozzászólással is kezdeném, ha már úgyis nálam a szó. Én azt gondolom, hogy teljes értékű legyen az, amit te elmondtál, egy kicsit világítsuk meg a hátterét ezeknek a dolgoknak. És pedig itt arról van szó, hogy az Egyesült Államok az elmúlt időszaknak a politikájában úgy gondolta, hogy egypólusú világrendszer van. Valójában kiderül, hogy nemhogy nem egypólusú, hanem többpólusú ez a világrendszer. Különösen ma már ez így igaz. Nem lehet leírni a világpolitikába az oroszokat, és nem lehet leírni Kínát. Ezt tudomásul kell venni. És tulajdonképpen az, ami történt Közép-Keleten, ebbe beleértem Afganisztánt és Irakot, ezen túlmenően az arab tavasznak a kérdését, amiről ugye itt külön nem volt szó, azért is mondtam, hogy kicsit világítsuk meg a hátterét ennek a dolognak, mi történt. Olyat szabad-e csinálni bűntelenül, hogy egy népet vagy egy országot úgy verünk szét, hogy kőkövön nem marad. Ez volt Irak, ugyanezt történt Afganisztánban. Senki nem beszél róla, hogy mi volt a kiváltó oka. Mert mondva csinált okokról nagyon sokról tudunk. De az tény, hogy mind a két országban olyan dolgok húzódnak meg a háttérbe, amelyről általában nem szeretnek a politikusok beszélni. Itt a világpolitika, nem magyar politikusokról beszélek elsősorban. Kérem szépen, Irakban mindenki azt hiszi, hogy az olaj volt a döntő. Nem az volt a döntő. Alapvetően vegyi fegyverei soha a büdös életben nem volt. Ezt azért merem mondani, én hasonló témával foglalkoztam valamikor, és kérem szépen, hogy soha vegyi fegyver nem volt. Ezt mindenki tudhatta. Azonban, ami a döntő volt, az nem más, mint a fehér arany, amely a világ legnagyobb fehér arany készletével, vagyis foszfát készletével rendelkezik Irak. Nagyobban rendelkezik, mint Nyugat-Afrika. Ez az egyik. A másik, hogy tulajdonképpen Afganisztán, a másik ilyen szétpert ország, ott pedig a háttérben teljesen más húzódik meg. Alapvetően a világ egyik legnagyobb ónkészletével rendelkezik, a másik pedig a világ ötödik legnagyobb részkészletével rendelkezik, és a világ legnagyobb uránkészletével rendelkezik. Nem véletlen akarták ők ezt megszerezni. Következő. Arab tavasz. Milyen érdekes dolog, hogy a Nyugat-Európa, Egyesült Államok, és hagyd ne soroljam az országokat, ezekkel az államokkal paroláztak, üzleteltek velük, és egyszerűen olyat tettek, ahol viszonylag gyengébbnek látszott ezek az országok, lásd Líbia, pedig ott egy erőskezű vezető volt, hogy szétbombázták, szétverték, tessék megnézni, Líbiának az államisága is megszűnt. Itt ennél az asztalnál a fehér úr, aki akkori nagykövet volt, itt beszéltünk róla, hogy ennek következményei lesznek 2011. októberre-novemberre körül volt. Gondoltunk rá, hogy ténylegesen következménye lehet, csak nem erre gondoltunk mi se. Nem 200 ezer ember jött Európába, hanem már 700 ezeret meghaladta. Tehát közel 1 millióra számíthatunk ebbe az évbe. Tehát nem kevés.
Igen, de Szíriában mi történt? Azért azt tudni kell, hogy Közel-Keleten az érdekeltségi viszonyok elsősorban orosz érdekeltség van. És azzal nem lehet megváltoztatni egy ilyen érdekeltséget, hogy fölfegyverezzük az ellenzéket, és majd az ellenzék majd létrehoz egy reguláris hadsereget, hogy ne menjek én ebbe bele, és ennek mi lett a következménye. Tessék megnézni, Szíria hol tart. Én Szíriába nagyon sokat jártam. Nem hiszem, hogy van itt ebben a teremben olyan ember, aki többször járt volna, mint én. Hadd mondjam azt el, meg Irakba. Én Irakba éltem elég hosszú időt. Kérem szépen, Irakba is az életszínvonal a 80-as években magasabb volt, mint nálunk Magyarországon. Szíriába körülbelül másfélszerese vagy kétszerese volt. Tehát lényegesen magasabb volt az életszínvonal. Egy valamitől tartott azért az Egyesült Államok ebben az esetben, hogy Szíria 20 millió lakossága mellett 1,2 millió katonája volt fegyverbe. Ott nem lett volna olyan egyszerű megtámadni és majd megbombázni. Orosz fegyverekkel, legmodernebb fegyverekkel föl voltak szerelve. Mi történt? Az ellenzéket fegyverezték föl, és mi következett ebből? Létrehozták az IS-t, más néven az iszlám államot. Tessék megnézni, azok a fegyverek mind átkerültek arra az oldalra. Még egy érdekes példát hagy tegyek hozzá. Németország Törökországnak elküldte ugye a rakétavédelmi rendszerét. Mit ad a jóisten? Látja az ember ugye a különböző híradókat, lásd Al Jazeera, Al Arabiya is hagyna soroljam, hogy hol vannak ezek a rendszerek? Iszlám állam kezébe. Hát akkor ne csodálkozzunk, hogy ami történik, az történt, ami történt. Óriási hibája van Egyesült Államoknak és Európának. Politikai hibája, és pedig az, hogy tulajdonképpen Törökország, ahol megközelítőleg közel 3 millió menekült volt eddig, nem finanszírozták, kizárólag Törökország. Törökország végül mit mondott? Nem mondott semmit valójában, de azt csinálták, hogy kinyitották a kapukat. És az az emberáradat elsősorban Törökországból jön. Ott van a másik ilyen kérdés. Több mint 1 millióban Jordániába menekült. Jordánokat támogatjuk-e, vagy nem támogatjuk? Még tudomásom szerint egy buznyák nem sok annyit nem kaptak. Akkor a Libanon körülbelül, mint Bács-Kiskun megye. Talán egy icipicivel nagyobb. 700 ezer menekült van. 700 ezer menekültet tart el. Évek óta egy pillért nem kaptak. A legnagyobb probléma az, ahogy múlt héten is fogalmaztam, kimondom, hogy Európába töketlen politikát hajtanak végre. Végig kellett volna gondolni, hogy hogy lehet ezt megúszni. És még és befejezésül egy dolgot, hogy tulajdonképpen azokat a felelős vezetőket számon kérte-e valaki, akik elrendelték Iraknak, illetve Afganisztánnak a szétveréséért. Itt gondolok W. Bushra, vagy Tony Blairre. Bíróság elé állítottak őket. A televízióban szokták mondani, hogy emberiesség ellen, hölgyeim és uraim, nem lehet bűncselekményt elkövetni, mert az egy fogalom. De az emberiség ellen el lehet követni a bűncselekményt. És ezek az emberek elkövették. Itt volt a szomszédunkban, a Milosevic, bíróság elé állították, sokkal kisebb dolgoké, megérdemelte, én azt mondom. De ezeket az embereket miért nem lehetett odaállítani? Mert felelősök azért, ami történik ebbe az országba, illetve Európába és a világba. Nagyon felelnek érte.
Úgyhogy átadom a szót önöknek. Megkérem, aki hozzászól, az legyen olyan kedves kijönni. Szeretnék kérdezni a menekültekkel kapcsolatban. Azt szeretném megkérdezni, hogy önnek talán nagyobb rálátása van a Kanadára, ugye különösen, de talán Amerikára is. Esetleg el tudom képzelni, hogy más országokban is a menekült kérdésre, hogy van-e olyan, ahol a nem állampolgárságot kapnak a menekültek, hanem vagy a bevándorlók, nem állampolgárságot, hanem a bevándorló mondjuk vendégjogot, hanem mondjuk vendégjogot kap, ideiglenesen vendég, aki majd a netán hazamegy, vagy kiérdemelte, ha bizonyított és kiérdemelte, akkor kaphat majd állampolgárságot egy idő után, de ezt majd megvizsgálják, meg stb. Ha börtönbe kerül, akkor ugye úszik a dolog, és majd hazaküldik, a vendégjog lejárt. Illetve úgy gondolom a menekülteknél menekült státusz, mint ideiglenesen, mert ugye a menekültség, tehát ugye megváltozik annak az országnak a politikai helyzete, amelyikből jön a menekült, akkor nyugodtan hazamehet. Tehát, hogyha a háború megszűnt, hazamehet. Hogyha az a rendszerrel ellentétes rendszer lett, mint amelyiktől menekült, akkor nyilván megint hazamehet. Tehát nem találom én értelmét, nem tudom, hogy miért nem találnak így ki a politikusok ebből a útvesztőből. Köszönöm szépen. Na, jó értettem, akkor a kanadai és az amerikai bevándorlásról. Hát ott különböző problémák vannak. Kanadában, ha valaki bejön, akkor 5 éven belül megkapja az állampolgárságot. Amerikában ez hivatalosan így van, de mégse így van, mert Amerikában most körülbelül olyan 2,5-3 millió mexikói él, és a gyerekei is, és azok nem állampolgárok. És ez egy olyan kényes kérdés, hogy nem szeretnek ebben foglalkozni. Az Obama kezdte, de ő is hát abbahagyta a tunelit. És ez nagyon fontos, hogy megértsétek, amit én mindig mondok mindenütt, hogy az EU az egy halva született rendszer, mert nem lehet a vizet az olajjal összekeverni. Nem tudod te a norvégokat a portugálokkal össze, hogy azok együtt érezzenek. Az Amerikai Egyesült Államok már ott van régen, és mégis a déli államok és a keleti államok között nagy a különbség. És ha tényleg a törvényt a keleti államok bevezetnék, akkor hónap Amerikában nem enne senki paradicsomot, mert nincs, aki leszedje. Tehát a déli államoknak igenis szükségük van ezekre az emberekre, és ez nincs olyan elnök, aki hajlandó lenne ezzel szembeszállni és korrigálni. Ugyanúgy nincs egy amerikai elnök, aki a nagy álmát végre tudná hajtani, hogy Izrael és Palesztin között békét teremtsen. Minden elnöknek a régentől kezdve lefele
az volt az álma, hogy úgy menjen le a történelembe, hogy Obama volt az elnök, aki békét teremtett a két. Mi történt? Az Obama tényleg akarta. Az utolsó évében mondott egy beszédet, és azt mondta, hogy tényleg itt az ideje, hogy a két ország között béke legyen, és ennek a legelső feltétele az, hogy visszamenni a 67-es határokra. Mi történt? Másnap izraeli miniszterelnök megjelenik a Fehérházba, meghívás nélkül, és leoktatta az Amerikai Egyesült Államok elnökét, mint egy taknyos gyereket, hogy mit képzelsz, miről beszélsz te? És láttam az Obama arcán, hogy na hát most ez beszél így velem. De nem mert visszaszólni, mert már akkor a tanácsadói közölték vele, ha te most az Izrael miniszterelnökével nem leszel jóba, akkor téged nem fognak visszaválasztani. És az biztos az lett volna. Mert a Közép-Amerika Born Again Christian Movement az blokkra szavazik, és ha azok elhatározták volna, na, ez az elnök Izrael ellenes, ennek vége, akkor vége is lett volna. Mi történik? Obama megnyeri a választást, és kit nevez ki hadügyminiszternek? Egy ötcsillagos republikánus generálist. És mondom, na, itt most már lesz valami. És nem lett semmi, mert közölték velük, hogy úgyhogy a ötcsillagos generális le is mondott. Tehát így állunk. És ha már a befogadásról van szó, akkor azt hiszem, hogy ebbe is Magyarország az éllovas, mert menjünk vissza a történelmünkre, hogy hány embert fogadtunk be, de ne menjünk olyan messzi vissza, csak most, 50 évbe a kínaiakat. Hát nekünk szükségünk volt a kínaiakra? Hát most nem látsz más üzletekben, mint kínait. Úgyhogy, de legalább ezek az emberek a saját zsebüket nézik, és nem azt fogják nézni, hogy megváltoztassák Magyarország politikáját, vagy vallását, hanem ők örülnek, hogy jobb életük van, csinálnak egy kis pénzt. Tehát ezt így kell nézni a bevándorlásról, hogy tényleg árt-e az országnak, szüksége van az országnak, vagy megtűri az ország. Ez a három, amivel muszáj szembenézni, és ha nem árt, akkor rám legyen. De ha látjuk, hogy árt, olyan terroristákat fogtak el, akinek 9 útlevél van a zsebébe, az nem menekült. Az nem azért jön ide, hogy majd dolgozni fog nyelvtudás nélkül, hanem azért, hogy majd irányítja, hogy na most követeljük, hogy ez vagy ez legyen, és ha nem, akkor 10 emberből megkérdi, hogy szükségem lenne egy öngyilkos merénylőre, és 10 emberből 10-nek megy föl a keze, hogy ő vállalja, mert ha meghal, akkor rögtön az Allahhoz megy. Tehát ebben kell szembenézni. Ezt kell megérteni a magyaroknak, hogy ez nem egy egyszerű bevándorlás. Ott a hölgy. Szeretne megkérdezni, hogy az Egyesült Államoknak, igen, az Egyesült Államoknak milyen tervei vannak, vagy akár Kanadának, ebben a helyzetben, hogy a magyaroknak segítsenek már az EU-ban, hogy végső soron
valahogy összeálljon egy olyan stáb, hogy tényleg megállítsák a menekültáradatot, és meggyőzzék az ottani embereket, hogy otthon kell élniük, vagy területeket jelöljenek ki, hogy ott éljenek ezek a menekültek, nagyobb el ne jönni, mert nem ez a megoldás, hogy átjáró házat csinálunk Magyarországból. Ez volna a kérdésem. Hát, ez egy nagyon érdekes kérdés. '56-ban az újságok első lapon írtak diszsínuszokat a magyarokról, főleg Kanadába, ahol tényleg a magyarok sokat tettek Kanadáért, kezdve Eszterházy Pál, aki az egy tartományban ő kezdte el a földművelést, és most egy nagy város van róla elnevezve. És folytatva az 56-os bevándorlásról, amikor a Soproni Erdőmérnöki Egyetem kiment, és amikor végezték az egyetemet, szétnéztek, hogy milyen erdőgazdálkodás van, nem is lehet gazdálkodásnak hívni, hanem kitermelés, és ezek az egyetemisták átvették Nyugat-Kanada erdőgazdaságát, és most mindenki elismeri, ha a magyarok nem ébresztik föl a kanadaiakat, hogy kell az erdővel bánni, akkor abból egy disaster lett volna. Úgyhogy az egyik volt évfolyamtársam, az a miniszter helyettes volt az erdőgazdaságban. Úgyhogy azokat az embereket, akik tényleg tesznek, azokat nagyon elismerik, és azokra szükség van. De ahogy hallom, Amerika nem is akar hallani arról, hogy egy, még ha menekült, akkor is bevegye. Kanada most valami 20 000-t ajánlott föl, de hát az Kanadára nézve 20 000 az annyi, mintha Magyarországra jönne 10. Az országhoz képest, a lakossághoz képest. Tessék. Nekem három rövid kérdésem van. Kinek a kezében van a média? Kinek a kezében van a globális tőke? És valójában ki parancsol az Egyesült Államokban? Erre a három kérdésre egy szóval lehet válaszolni. El kell menni a Bilenberg csoportnak a összejövetelére, és akkor egyből megkapod a három kérdésre, egy válasz lesz. Kérdezem, van-e még hozzászólás? Talán még azt a gondolatot vetném fel, és hát ezzel kapcsolatos reagálását várnám szívesen, hogy ugye 2011 óta a világon elterjedt ez a terrorizmus elleni küzdelem. Hát a repülőtértől kezdve mindenhol már a jegy nem elég, hogy felszálljon az ember, mindenféle papír kell igazolnia magát, és ugye küzdünk a terrorizmus ellen. Sőt, terrorista az a magyar állampolgár, aki kimegy egy magyar térre, és ott felemeli a szavát, lóbálja a zászlót, vagy valami efféle. És ilyenkor, amikor a rendőröket lesprézik, meg a határon, hogy mondjam, átjáróházat csinálnak az idegenek, tehát anélkül, hogy bejelentenék, vagy mint hallom, hogy annak idején a Magyarországra bejövő népcsoportok engedélyt kértek a királytól, és addig várakoztak a gyepűn,
hogy majd őket beengedik-e. Hogy a cigányok is engedélyt kaptak, meg mit tudom én, a kunok. Hát lehet, hogy így volt, nem voltam ott, lehet, hogy nem. Na de most a terrorizmus kifejezést az utóbbi egy évbe, az utóbbi fél évbe nem hallottam. Ezek most már rendőrt öltek, meg mit tudom én, mást, különböző olyan dolgokat csinálnak, a saját feleségét, vagy egy nem a feleségét, egy idegen nőt terrorizál, hogy elgáncsolja a sineken, és akkor a kamerával, meg fényképezőgéppen felveszik, és akkor mellett áll a rendőr, úgy néz ki, hát biztos ő teperte le. Pedig ő elgáncsolta azt az asszonyt a gyerekestől, és utána ráborult. Hát ilyenek ezek. Köszönöm szépen. Mi a gondolata ezzel kapcsolatban? Terrorizmus itt miért nem állja meg a helyét, vagy miért felejtették ezt a kifejezést? Köszönöm szépen. Hát a terrorizmust azt szét kell választani. Vannak terroristák, akinek az egyik főnök azt mondja, na most öld meg ezt vagy azt, rombold le ezt a szobrot vagy azt, és vannak szervezett terroristák, amiket nagy áldozattal akarnak elérni. És én nem akarom azt mondani, hogy én ebben teljesen jártas vagyok, de mindenkinek a véleményét tisztelem, és mindenki lemondhatja a konzekvenciát. De a legnagyobb terrorizmus, ami történt az utolsó 10 évben, ugye a 9-11. Na most ott egy érdekes dolog történt. Ezek a terroristák tanultak Oklahomában, van egy ilyen nagy repülőiskola, és tanultak vezetni repülőket. És az egyiknek ezt meg azt akarta a tanár feladatként csinálni, hogy ezt gyakorold, és az elszólta magát. Azt mondja, hát engem nem érdekel a leszállás, én csak akarom vezetni a gépet. És hát persze ennek az amerikai tanárnak, instruktornak föltűnt, hogy hát ezek tényleg nagyon szeretik vezetni a gépeket, de a technikát, a felszállást vagy a leszállást, azt ők nem. És ez rögtön átküldte az FBI-nak, hogy ezek a XY, ezek tanulnak itt, most jöttek ki, nem régen fizetik, azért pénzük van minden. Saját maga alatt vágta el a fát, mert azért bevétel Amerikába, ugye azért van mindenkinek fegyvere, mert annak nem tud senki ellentálni, hogy bevezessék a fegyvert, mert akkor egy elnököt sem választanának meg megint. Úgyhogy azért a pénz beszél, a kutya ugat, ott is. És ez a jelentés 6 hónappal azelőtt érkezett, és valahogy elkallódott. Majd a támadás után került elő a jelentés, mert nem lehetett letitkolni akkor már. Úgyhogy ezt a két terrorizmust teljesen szét kell választani, mert ami például ott történt, az meg volt szervezve. Egy ismerősöm múlt héten jött haza Kanadából,
és úgy alakult a helyzet, hogy ilyen családi házban laktak, azt el kellett adni, és lakásba költözött az ismerősömnek a fia, és két kutyájuk volt, és a nagy kutyát nem lehet bevinni oda a bérlakásba, csak a kis kutyát. 12 éves kutya volt, és azon spekuláltak, hogy most mi legyen vele, elaltassák, vagy hogy a mama hazahozza ide Magyarországra. És úgy döntöttek, hogy 12 éves kutyát, nagyon szép kutya, elhozták Magyarországra. $250 volt az úti költsége, és meg egyebek, és mindenféle vizsgálatokat kellett a kutyával. A prostatáját, a közben a bilirubin is, minden egyes vizsgálatok voltak. Legálisan hozták át Kanadából Magyarországra. Na most itt illegálisan ez a millió ember, aki ide bejön, milyen vizsgálatokon esik keresztül, és milyen egészségügyi járvány meg várható mifelénk, hogy durán megy keresztül legálisan, és itt meg embermilliók jönnek, és hát szóval egyszerűen nem értem, hogy ezt hogy tudja az EU, meg egyáltalán Magyarország is megengedni. Köszönöm szépen. Kanadában sokkal több kutya egészségügyi probléma van, mint Magyarországon, de ennek dacára a kanadai bevitel, mert én két kuvasz kutyát hozattam, és szigorú 6-7-es karantén van, holott Magyarországon már veszettség nagyon ritkán van, ott meg sajnos gyakrabban. Tehát, hogy a magyarok itt ezt a kutyát alaposan megvizsgálják, ebben én teljesen egyet tudok érteni, hogyha nem akarják, hogy behozzanak veszettséget. És... kérdésem az, hogy megvizsgálták-e illetőleg nyilvánosságra, és érdekes, hogy miért nem kerül nyilvánosságra az, hogy tulajdonképpen kinek az utasítására indult be, ismervén a hátteret, de most nem a háttérről szólok, hanem hogy gomnyomásra ez a bizonyos menekült áradat konkrétan kinek a kezdeményezésére vagy az utasítására indult be. Na most ezt nyilvánvalóan több titkos szolgálat is tudja, de érdekes módon erről egyetlen szó se hangzik el. Ha én is most erre válaszolnák közvetítéssel Amerikába, akkor holnap én rákerülnék a no-fly listára, ami azt jelenti, hogy nem repülhetsz többet az életedben. Tehát inkább ne válaszoljak. Köszönöm. Én ehhez a hölgynek a beszédjéhez szeretnék hozzászólni, mert 5 éves sincs, hogy visszavettem Franciaországból, ismerik már a történetemet, hallották. Nem panaszként mondtam azon az előadáson, hanem azért, mert hogy tanuljanak a magyarok abból, hogy mi vár rá 10 éven belül, az emberek rá így befogadják. Na most én, mikor visszajöttem, magyar utazóirodákkal utaztam, azokon a részeken Nagy Magyarország részét nem jól ismertem, mert én is 56-os menekült voltam. Egy idős Mansfield Péterrel jól ismertem. Na csak annyit, hogy kérem szépen, 2 éve magyar utazási irodával, nagy busszal, magyar busszal akartam Szabadkára menni. Mellettem egy nyugdíjas magyar tanárnő volt, és mindenkitől kérték a papírokat. Én vittem az útlevelemet, a magyar, és mind lehetett, azt hiszem, ilyen személyi igazolvánnyal is menni, nekem még nem volt, és az kedves hölgy is mellettem átadta, és egyszer csak azt mondják neki, hogy azt mondjam, szálljon le, mert az ön irata már lejárt.
kérem szépen, augusztusban, 38 fokos melegbe leszállították ezt az idős tanárnőt, ottan a határnál. Nem tudom, nem a magyarok voltak, hanem a szerbek, ugye? És ott kellett megvárni egész estig a csoportot, hogy visszajöjjünk a busszal. Szegényke ott volt, és voltak neki ilyen problémái, egészségügyi, vizeleti problémái is plusz. És kérem szépen, úgy szállt aztán fel, és jött mellém, teljesen kikészülve. Hát utána, amikor ezt tapasztaltam, hogy mi történik, először is jó magam menekültem vissza Franciaországból, mert halállal fenyegettek, és súlyosan megsebésítettek, és kiüldöztek a helyemről, a lakásomról, és így tovább, így jöttem haza, és 2 év után ezt tapasztalom, hogy ide jönnek, minden papír nélkül beáradnak azok a típusú emberek, akik már engem ott üldöztek, mert már Franciaországban üldözik a keresztényeket, a fehéreket, és meg is ölnek már embereket, sajnos. Hát nem értem ezt. Hogy lehet kinyitni ennyire a határokat? És egy magyar asszony leszállítanak a buszról, és 2 évre rá milliók majd jönnek, így keresztül az országon. Ezek a szerbek átengedik? Van még kérdés? Amennyiben nincs, mi gondolkodnak, néhány dolgot szeretnék azért elmondani. Itt az elhangzottakkal kapcsolatosan. Menekültügy vagy migráns. Választjuk ketté. A menekült is más, és a migráns is más. Elharapózott és beégették a magyar embereknek a lelkébe is már, hogy migráns. A migráns az teljesen más. Az a gazdasági menekült, vagy gazdasági érdekek miatt vándorló emberről beszélünk. A menekült az teljesen más státuszkó alá esik. Tulajdonképpen a Genfi Egyezmény pontosan szabályozza, hogyan kell velük bánni, mit kell tenni, hogyan kell tenni, mindent leírnak, nagyon pontosan. Ebben nem akarok belemenni, mert nem akarok itt jogászkodni, mert nem vagyok jogász. A fogadó országoknak a Genfi Egyezmény szerint az ellátás biztosítása kötelező, de nem kötelező, tehát státuszt adhatnak, de státuszkót nem kötelező adni. A kettő között mi a különbség? A státusz azt jelenti, hogy fogadom, ellátom, biztosítom nekik a menekült státuszt, nem státuszkó, tehát státuszt, ameddig szükséges. Onnantól kezdve vissza lehet telepíteni, vissza lehet őket küldeni, mikor megszűnik a kiváltó ok. A státuszkó azt jelenti, mint az Elemér barátom esetében is, hogy ő kapott Kanadába státuszkót, vagyis állampolgárságot, ez a státuszkó. Sokan összekeverik a kettőt. Ezt azért mondtam el, hogy legyen tiszta a tiszta fogalmak. Tehát az egyik, tehát nem kötelező biztosítani, de kötelező a státuszt megadni, a status quo pedig abszolút nem kötelező. A másik, kínaiak, maradjunk annyiba, és ebben én nem akarok belemenni különösebben, ez Magyarországnak ez a 20 000 kínai egy árva pillérjébe nem került. A kínai állam még az iskolát is, amit most építettek, azt is. Gödöllőn építettek most egy áruházat, azt is a kínai állam finanszírozta. Tulajdonképpen befogadtuk őket, maradjunk annyiba. Kínaiakkal nekünk nincs semmi bajunk. Itt megemlítésre került, ugye, közöttük is vannak bűnözők, magyarok között is vannak, maradjunk annyiba. Azért nem akarok én ezzel foglalkozni, mert a kínai állam mindent kifizet.
A következő, ami érdekes, említettem a Irak, Afganisztán, de különösen Irakkal kapcsolatosan vegyi fegyvereket kerestek. A bizottság vezetőjét úgy hívták, hogy Hans Dix, tulajdonképpen egy svéd tábornokról van szó. Megpróbálom őt idézni szó szerint, hogy ő mit mondott, mikor a jelentést le kellett adni az amerikaiaknak. Az első nyilatkozata volt, azt mondta, ezek a disznók elvárták volna tőlem, hogy hamisítsam meg az adatokat az ő érdekeik miatt. Ezt tőlem senki ne várja. Azóta is hallunk Hans Dixről. Él, ma holnap 90 éves svéd tábornok. Nemrégen láttam az egyik televízióban nyilatkozni. Hát akkor el tudjuk képzelni, hogy hogyan történt az Iraknak a megszállása és szétverése. Így. Én katonai témával foglalkoztam, én nagyon pontosan tudtam, hogy soha a büdös életben vegyi fegyver nem volt. Szíria más kérdés, Szíriában volt. Szíriában megsemmisítésre került. Az, hogy a teljes mennyiség megsemmisítésre került-e, nem tudjuk pontosan, mint mondottam, orosz érdekeltség. Irak nem teljesen volt orosz érdekeltség, sőt, majdnem, hogy egyáltalán nem. Tudnélik, Saddam Hussein a világ különböző országaival tartotta a kapcsolatot, és vegyes fegyverzetük volt. Kínától kezdve, oroszoktól egészen Brazíliáig különböző helyekről szerezték be a fegyverzeteiket korábban. Döntő többsége az igaz, hogy orosz volt. Meg kell nézni a statisztikai adatokat. Magyarországon 27 millió napot töltöttek el turisták. 170 ezer átvonuló volt az országban. Számolják ki a napokat. Akkor hol volt nagyobb a veszély? Hol volt nagyobb? Tegyék fel maguknak a kérdést. Nem hiszem. Elég baj, hogy ilyen bekövetkezik, mint mondottam, azokat az államokat, akik a kiváltó okot létrehozták, azok felelnek, de nem akárhogyan. Nagyon is felelnek. Én neveket is említettem itt, hogy kik azok. Tulajdonképpen a záradat elindítása, mert elhangzott itt, hogy ki volt az. Kérem szépen, Erdogánék egyértelműen fogalmaztak, nem Erdogan. Hogy tegyem hozzá, mint itt hallom is, bántja fülem. Ő Erdogan. Tayyip Erdogan. Ő volt az, aki azt mondta, hogy elég volt, semmit nem kapunk érte, humanitárius segítséget megadtuk, nem tudjuk tovább biztosítani a menekülteknek az ellátását. Ők nyitották ki a kapukat. Felelnek érte? Nem valószínű, hogy ő az első számú felelős. Mert a megoldás az nem Európában van, hanem Európán kívül. És ez az Európán kívül való megoldás, azt nem most kellene törni az agyukat, hogy jönnek a bevándorlók, mert a bevándorlás 2011 őszétől folyamatosan jön. Én ebből tartottam itt egy előadást. Magyarország 2013. októbere és 2014. októbere között 47 ezer menekült ment át az országon, és mit gondolnak, hányan kaptak státuszt? 47 fő. Ez időszak alatt. 47 fő. Egy ezrelék. Egy ezrelék. Nem ezzel van a baj. Ez 2011 óta folyamatosan mindig egyre nagyobb létszámmal jöttek, és most próbálnak tüzet oltani. Erre mondtam én azt az imént, hogy az európai töketlen politika. Tudták nagyon jól, hogy ebből baj lesz,
és most kezdenek kapkodni. Ez a tűzoltáshoz nem elég. Még egy adatot akkor hagyd mondjak. Nemzetközi sajtó számtalan területen már megírta. A világban mintegy 60 millió ember van úton, menekül. Nem kizárólag ezekből az országokból, honnan jönnek most. 60 millió. El tudják képzelni, micsoda óriási tömeg? Ezt hozta a világpolitika. És ezért kellene a felelősöket odaültetni, hova valók. El tudjuk képzelni, hogy Irakban hányan haltak meg? 30 milliós ország volt. Ma körülbelül 16-17 milliót számlálnak. 8 milliós ország volt, mikor én ott éltem, Bagdad. Ma 3 milliós. Hát itt tartunk. Gyönyörű volt Damaszkusz. Én Damaszkuszban nagyon sokat jártam. Gyönyörű várost, ha valaki el tud képzelni. Meg kell nézni a romhalmaz. Nem így kell fegyvereket kipróbálni. Ez rosszabb, mint a második világháború, higgyék el. Én nem akarok jósolni, mert az Elemér barátom se jósolt. De ami történik, erről a történelem le fogja vonni azt a következtetést, amit le kell vonni. Hogy milyen bűncselekmény történt az emberiség ellen. Nem az emberiesség ellen, mint fogalmaztam. Televízióban én mindig ezt hallom, én rosszul vagyok tőle. Mert egy fogalom ellen nem lehet elkövetni bűncselekményt. De az emberek ellen el lehet követni, és elkövették. Úgyhogy talán ennyit... Még egy mondatot. Igen. Talán itt majdnem mindenről beszéltem, de még ha nálam a szó, vissza fogom adni neked. Annyit hagy kérjek önöktől, akik ma jelen vannak, mához egy hétre az alapító atyáink közül dr. Szíj Rezső professzor úrra emlékezünk. Ő volt az alapítója a Herman Ottó társaságnak, és én felkértem a tiszántúli egyházkerület főgondnokát, dr. Sohán János doktor urat, mivel ő a Rezsőnek nagyon jó barátja volt, hogy tartson előadást. Elvállalta örömmel, meghívtam a kalocsai érseket, dr. Bábel Barást, meghívtam a parlament alelnökét, Lezsák Sándor urat, és természetesen meghívtam azokat az előadókat, akik hosszabb távon előadásokat tartottak itt nálunk, legalábbis azóta, mióta én vezetem ezt a társaságot. Azt szeretném, hogyha ezen a napon, illetve október 26-án a Forradalom és Szabadságharc 59. évfordulóján, is legalább ilyen létszámmal lennénk, mert még mindig igyekszem fölkutatni azokat az 56-osokat, akik vagy ide-haza, vagy kintről hazatelepülve, mert nagyon sokról nem tudjuk, akik kintről hazatelepülnek, hogy mikor jöttek haza. Két tábornok urat kértem föl, akik ugyanígy települtek haza, Komjáti László dandártábornok urat, illetve Varga László nemzetőr altábornagy urat kértem föl, hogy ők emlékezzenek meg, hitelesebb emberek léteznek-e, mint aki ilyen területen tevékenykedett 1956-ban, mint ez a két ember is, és őket hívtam meg előadást tartani. Én azt kérném önöktől, hogy minél nagyobb létszámban mind a két esetben vegyünk részt, mert szeretnénk közvetíteni is ugye a világ felé kifelé. A másik pedig az, hogy egy tisztességgel szeretnénk az 56-os eseményekről megemlékezni. Mi nem ünnepelni szoktunk, mi megemlékezni szoktunk.
Befejezésként még annyit hagy kérjek, aki teheti, mert a bérleti díjat nekem ki kell fizetnem ezért a teremé, hogy van ott egy doboz, ki a tehetsége szerint örömmel vennénk, hogyha egy pár forintot tennének bele. Visszadom a szót neked, Elemér. Hát befejezésül még ehhez a vitához csak annyit szeretnék mondani, hogy Sajgó Szabolcs jezsuita pap volt Torontóban a plébános, és hát nem hosszabbították meg a tartózkodását, és most hazajött, és ő a Párbeszéd igazgatója, és ő hogy 3 héttel ezelőtt a vasárnapi újságban hát nagyon a menekültek mellett szólt, és én nagyon szerettem volna, én meghívtam, nagyon szerettem volna, hogyha eljön, mert én nem akarok olyan illúziót fölkelni, hogy én a hallgatóságra próbálom a dolgokat, hogy elfogadják. És én nagyon örültem volna, hogyha ő itt van, és akkor lett volna közöttünk párbeszéd. De sajnos nem tudott eljönni. Én csak egyet kérek most készfeltartással kérném, aki amellett van, hogy a menekülteket befogadném. Hát csak... Hát, hogyha senki nem akar ebben részt venni, akkor köszönöm, hogy meghallgattak, köszönöm, hogy eljöttek, és nagyon kérem, hogy összefogni, és kanadai példát, mert az emberek, hát ez mit be, de konkrét kanadai példát elmondani az embereknek, hogy mi vár ránk. Köszönöm szépen! Mielőtt asztalt bontanánk, tudtam, hogy valamit csak kihagytam. Terrorizmus kérdését azt kihagytam, de elsősorban nem így jönnek. Azok általában repülőgéppel öltönybe, nyakkendőbe jönnek. De a terrorizmusra való hajlamot megszerezni ezen emberek között viszonylag nem nehéz. Tehát könnyen rá lehet őket venni. Miért lehet rá venni? Azért, mert akik jönnek, annak, tehát a férfiakról beszélek, annak 90%-a katonaviselt ember, magyarul kiképzett katonák. Mert tudni kell, hogy ezekben a például Szíriában kötelező sorkötelezettség van, és sorkatonai szolgálat van. Tehát nem kétféle hadsereg van, mert van a reguláris hadseregen belül, amely hasonló, mint a miénk, de alapvetően az alapkiképzéssel ugyanúgy 2 éves katonai szolgálatot töltenek az ottani fiatalok. Tehát ezek a fiatalok kiképzett katonák, szóval ezt tudni kell. Mert itt elhangzott, hogy nem tudjuk, hogy ki vannak-e képezve, de hogy nem tudjuk, kiképzett katonákról van szó. Én a magam részéről megköszönöm az aktivitást, 1 hét múlva találkozunk, a viszontlátásra, minden jót kívánok!